indítok egy felvételt, és most megy is jön. Nem kapok kontrollt? Mit? De, vegyél föl. Ódon falak közt lépkedek. Ámíts, de ne számíts jóra. Ondós zsebkendő, fecskendő, kutyaszar és parkolóóra. Látott ez a fal egy háborút, az udvar kövén már vér is folyt. És vérvörös festékkel fújták a falra, nem akarunk háborút, elég volt. A gangon most csengő szól, muskátli a korláton ládában, álmában a Munkácsi utcában csengő hangon szólt a telefon. Hajnalban hajba kapnak. Az ifjú pár veszekszik, a munkás éppen lefekszik, és a felkelő nappal vetekszik. Még aznap az egyikük kést rántott, és aztán szúrt. A nagymama húst rántott ki, az illat szállt, még egy másik fúrt, mert azt is hallottam. És azt is, hogy beszélsz. Annyira közönséges. És a közönséghez szólsz, az egész lakóközösséghez. Igen, láttam a párt, ahogy egymásba, és persze szerelembe esnek, és a kopogtató cédulás pártokat, ahogy egymásnak esnek, miközben a házba belesnek. Mert nem csak a vízóra állását tudják a másik lakásban. Ez egy gyógyintézet, elméknek. Itt bentlakás van. Aki ebben a házban született, aztán itt emberesedett a lépte. Ezek a falak közt szeretett. Azt ez a lépcsőház viszi az égbe.